Gyerünk, Alex, gyerünk! Rúgjál, Alex, azaz, rúgjál, menj rá, menj, Alex, azaz, gyerünk, Alex! Következő mérkőzésen átadták a Molnár László és Alex, hajrá! Gyerünk, Alex! Nem jó neki, nagy neki az a... Ne, pont itt jól lát, pont ebben magasságban dolgozik. Kibánt. Adagoljál neki, öcsém. Szép finoman. Finoman, Alex! Gyerünk, Alex! Rúgjál! Lábbal is dolgozik. Lábbal is, Alex! Ügyes! Lábbal is, azaz! Lábbal is! Nem. Nem jó a bukó, tiszakja. Ne vicc. Találtunk egy autókulcsot, ezen kívül egy személyi igazolványt, a személyi Balogh Sándoré, a dobogónál átvehető mindkettő. Lábis, Alex, azaz! Ügyes! Ügyes, Alex, jó!